Gosvāmī Maharaj. Maybe some of you already know him. He is our senior godbrother, and we are very happy. He just following and take responsibility from Shiva Maharaj. So he will be the heritage preacher in Hungary, and he is very empowered and very sincere. 30 years ago, he just tried to spread Krishna consciousness everywhere in Europe, in Russia, in devotees' hearts. So no escape. He's a very nice very nice giving lecture. Very nice way. You can feel his spirituality, his wisdom, his bhakti, and he will speak today about Nandagram, and he will maybe just speaking here after we just move in a different part of Nandagram. So please welcome him. Shri Bhaktipāda Gosvāmī Maharaj ki Jai! Gora Bhakta Vrinda ki jai! Even a cows. Everyone. Nandagram. Nandagram. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek. Thank you very much for coming. Egy jó kis szent helyen vagyunk. This is a nice holy place. Egész Krishna völgy egy nagy szent hely. Of course, whole Krishna Valley is a big holy place. Hol már sikerült lenni napokban? Where have you been? Where have you managed to be? We've been in Mathura, Gokul Mahavan, Varsana and Govardhan. Oh. Hol? Mi volt mi? Visramgát. Igen, az az első hely. Igen. Jó, akkor itt vagyunk a Nandagramban. Nagyon sok minden, ami itt történik, minden nap. There are many things happen every day in the Nandagram. Voltatok Varsanánál. Igen. A kocsiba. Ja, visszaraktál a kocsiba? Vissza. Most kell vagy nem kell? Ha valaki Azt akarja. hogy nem kell. Nekem nem kell. Ja. Akkor hozzam? Én Hozzá. hozzám, te maradjál. Jó. Csak óvatosan csukd vissza, jó erősen, a csomagtartót jó erősen kell visszacsukni. Szóval sok hely Elolvadjon van. a lámpa. Many places we have it there in the Nandagram. Okay, so I'm not... No working translate. Ezért nem fogunk körbe menni, So we'll not go everywhere, mert akkor egy hétre meg kell hosszabbítani a tábort. because this camp should be prolonged by a week if you want to go everywhere. Madhupati Prabhu hozta a térképet, I brought a map book, és én fogok mesélni, és aki szeretne, tudja gyorsan keresni, hogy miről beszélek, hol van. yes. So whoever is interested can follow on the map what I'm talking about. Igen, egy pár hely az már biztos adott, ami már fogunk A few látni, places are predetermined, és a többi majd a térképen. and the rest will show on the map. Oké, Bhakti Ratnakar, ott lehet olvasni Nandagramról. You can read about Nandagram in Bhakti Ratnakar. Amikor voltatok Varsanánál, akkor biztos láttatok 4 kis dombot. I'm sure you have seen 4 little hills when you were in Varsana. Ugye, amikor megtudta az Úr Brahma, hogy Krishna az saját egész Vrindávani, Gokulai társaival jön anyagi világba, When akkor Lord Brahma learned about that Krishna with all his associates is coming to the material world, akkor olyan nagy félistenek, mint Úr Shiva, Úr Brahma is akarták szolgálni, then all those big demigods like Lord Brahma, Shiva wanted to offer service to him. és akkor az Úr Brahma úgy kapta szolgálatot Vrajamandalába, hogy az ő 4 feje az lett a Varsanának a hegyei, And the service was given to Lord Brahma to provide the 4 hills of Varsana from his 4 heads. és akkor a legkiválóbb bakta, amikor megtudta, hogy lehet szolgálni Krishna Lilat itt ezen a bolygón, And when the most excellent devotee learned about the possibility to serve Krishna in this world,
hogy illető nevet használják ennek a baktának a To use a Nandagramhoz. proper name suitable to Nandagram. Úgy hívják őt, hogy Nandisvár. So he's called Nandishvar. Ugye Úr Siva. Of course, this is Lord Shiva. but Neki that's van a proper Nandi, name for him. egy bika. Nandi is of course the bull. Itt is van Gósalában sok bika, ökör, meg Many a tehén. bulls or oxen in Goshala. Ezért Úr Sivának is ez a neve van, hogy Nandisvár. So this is a name of Lord Shiva, Nandishvar. És ezt My a apologies because my hearing aid has decided to need a new battery now. Okay. Of course. Sorry. Bocsánat. De, ha De megvárjuk? közben tudom mondani, Tudsz nem mondani, tudom jó. mondani. Igen. Oké. Segítsek cserélni? Csinálom. He's just changing. Oké, Igen, hogyha működik, jó. működik. És ezért ezt a helyet is úgy hívják, hogy Nandisvár. So this place is also called Nandishvar Mi úgy ismerünk, mint Nandagram. or Nandagram. És itt van a Nandagram. So this is Nandagram Itt van a paluta Nanda Maharajnak. and this is the palace of Nanda Maharaj. Akinek van lelki szemek, az már biztos tudnak nekünk mesélni részleteket. Those who already have spiritual eyes should tell us about the details what they see. És igen, itt akkor ő saját testével, saját fejével szolgálja Krishnát. He's serving Krishna with his own head Úgy történt az egész, because the whole story is this, as it happened. igen, Srila Vishnu Chakravarti Thakur ő meséli, So Sri Vishwanath Chakravarti Thakur tells the story. hogy Gokulában, akkor már voltatok Gokulán, úgy You have értettem. been to Gokula, haven't you? A Gokulában Krishna élt 3 év és 4 hónap korig. Krishna lived in Gokula until his age of 3 years and 4 months. Kaumara. Kaumara. This is the Kaumara period. Ki tudja, milyen utolsó keftelés volt, ami ok lett annak, hogy költözönek el onnan. So who knows what was the pastime that triggered their moving from Gokula? Volt egy nagyon jelentős esemény, ami miatt rögtön döntötték, most innen biztos költözön. There was an event which triggered that they decided we have to move immediately from here. No. Az első. Putana was the first. Igen, Az az első. jó. Utána ki van még? Az később. Hát Sakatászora. Sakataszora ott volt, Nem. igen. Hát ez a Oké. Trinvarta, nem? Trina Várta, oké. Ki? Yamanarjuna. Yamanarjuna. Damodar Lila. Damodar Yes. Lila volt, igen. Damodar Lila volt az utolsó, So the last pastime was Damodar Lila. mert már ez utolsó csepp volt, mert már úgyis éreztek veszélybe Krishnát, a Gokula lakói, So this was the last straw on the camel's back because they felt that Krishna was in danger in Gokula. mert mindig látták, hogy mindig valami démonnak They always saw támadnak, Krishna fighting with a demon. és amikor megtörtént a Damodar Lila, és Yamanarjuna nagy hanggal ledőltek a földre, So and when the Damodar Lila took place and the Yamanarjuna trees were crushed on the ground with a huge bang, akkor oda szaladt először a Nanda Maharaj, először a barátok oda szaladt, first the friends rushed there, then és látták, mi történt. they saw what happened. Amikor már felszabadította a Of course, this was after the Kettőféle Istent. two demigods have been liberated, és akkor megpróbálta Krishnát szabadítani, and they tried to free Krishna, és nem tudták kilazítani a csomót. but they couldn't untie the knot. A cserek magyaráznak, hogy az anya szeretet az erősebb, mint a baráti szeretet. So the acharyas explain that the motherly love is stronger than the friendly love. Igen. Próbálták, nem ment. They couldn't untie the knot. Akkor odaszaladt Nanda So Nanda Maharaj. Maharaj also rushed there.
mikor lát a fiacskám ide van kötve, két fal So, összedőlt. oh, my little son is tied up between these two trees. Gyorsan odajött, és lazán kiengedte a csomóját. And he quickly untied the knot. Mert az apa szeretet, ez is szülő szeretet. So because the fatherly love is actually parental love. És akkor csináltak egy gyűlést, And then they called a meeting, Nanda, Upananda, Sunanda, Binanda, és a Nanda, és a többi all these testvérei, Nandas, the brothers, és azt döntötték, hogy most már biztos el kell költöznünk egy biztonságos helyre, and they decided that we have to move right now to a safe place. különleges körülményet kell találjunk erre, So különleges. there are special conditions that actually warrant this moving. Ahol fel tudjunk építeni egy jó palotát, And we need to find a good place where we can build a nice palace. 900 000 tehénnek a And there is enough room for Goshalát. 900,000 cows, so build a Goshala for them. és ami nagyon fontos, hogy gyönyörű legelők legyenek. And of course what is very important that there should be pastures, beautiful pastures for És, the cows. és akkor felkérték egy felderítő csapatot, hogy menjenek és keressenek körül, nézzenek So they körül. delegated a reconnaissance team to look for a good place. És akkor nagyon hamarosan visszatértek, They came back very fast. az nem tudom, egy hónap múlva, vagy csak 2 nap múlva, I don't know whether it was that quick was a month's time or 2 days time, de hamar. but soon. És mondták, találtuk nagyon jó helyet. And they said, we found a wonderful place. Abban a pillanatban akkor összehívták az egész Gokula lakóit, They immediately called the meeting of all the inhabitants of Gokula, és bejelentették, költözünk. and they announced, we move. Akkor befogták az ökröket a szekerekbe, rengeteg szekér, rengeteg ökör. So a myriad of carts and myriad of oxen. The oxen were geared up to the carts so that they can pull the carts. Sajnos most egy csalódást fognak nektek okozni. I'm afraid I will disappoint you now. Képzeljétek el, abban az időben, 5000 évvel ezelőtt, Just imagine that 5,000 years ago, in those times, sajnos még nem voltak költöztető cégek. there were no removal companies. Saját erővel, ökrökkel So kellett they költözniük. had to move by their own means. És akkor, amikor kész voltak, elindult nagy-nagy karaván. And then a big procession of carts started. Gyerekek, hölgyek, öregek Children, ültek a ladies, szekeren. old people were sitting on the carts. Ki már volt Indiába? Who has been to India? Láttatok, hogyan ott pakolnak a szekerekre, meg autókra? Have you seen how they pack their carts and cars? Igazi felhőkarcoló. It's like a skyscraper. Nem tudom pont akkor, hogy volt, I don't know how it was 5,000 years ago, de biztos izgalmas volt. but it must have been exciting. És akkor elindultak, So they left. és ahol lent kezdődik, ami úgy szoktunk mondani, a felső tó, a felső Yamuna, So, and where the upper Yamuna starts, ott van a bambusz alagút. there is this bamboo tunnel. Have you seen the bamboo tunnel? Yeah. Okay. Ott 5000 évvel ezelőtt, nem tudom ki emlékszik, de akkor ott Yamuna folyt. I'm not sure who remembers 5,000 years ago it was the Yamuna flowing there. Akkor ott átkelték, ott volt egy kicsit sekélyebb, és akkor átkelték a Yamunát, At a shallower place, they just crossed the Yamuna. és körülbelül a gurukulát mindenki már látta, hol Have you van? seen the Gurukula, everyone? A épület. The building. A gurukulánál ott nagy a szép rét, és ott éjszakára ott meg kellett állniuk. So there is a nice field near the Gurukul, so they had to stop for the night. Akkor körbe rakták a szekereket, They made a big circle out of the cart. és belül volt a tábor, a gyerekek, And az the camp, idősek, the a children, everyone. gópik, The gopis were idősek, inside. fiatalok.
old ones, the young ones were inside. És akkor egész éjszaka a idős gópák őrizték, hogy ne támadjanak a démonok a tábort. And the senior gopas were keeping watch, keeping guard so that the demons don't attack the Így temple. egy éjszakazás után tovább indultak, és ide érkezték. The next morning they started again and they arrived here. És itt nem. Not here. Amit mondja Vishwanath Chakravarti Thakur, hogy igazából érdekes, mert amikor Lokanath Maharaj mesélte, ő mondta, hogy Gokulából, de Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy a Gokulától először Vrindavanban laktak Krishna. So, Igen. Igen? Yeah, Vishwanath Chakravarti Thakur says that from Gokula first they came to Vrindavan faluba lakták. the village, 3 éves, 4 hónapos kortól and from Krishna's age of 3 years and 4 months 6 év, 8 hónapig up to his korig. age of 6 years and 8 months. És akkor már ide költözték. And then they moved here, Vishwanath Chakravarti Thakur szerint. according to És Vishwanath. Nandagramba Krishna maradt 10 éves korig, 7 hónapig. Krishna 10 év, remained in 7 hónap. Nandagram until his age of 10 years and 7 months. És amikor elérte ezt a kort, akkor a holdnak a sötét oldalán, 11. napon, So when he reached this age, then on the day of the dark moon, the 11th day of the dark moon, Chitra hónapban in month of Chitra, elhagyta a Vrindávant. he left Vrindavan. Zsebkendőt hozta valaki? Did you bring tissues? Hogyha nem, akkor nem mesélünk If erről. not, then I don't tell you the whole story. De majd érintve fogunk egy But kicsit. and then a little bit we'll talk about. Jó. Most akkor 1 óráig jövőre is lesz szervezve? Will there be such a Igen. retreat Mert next most year? csak megnézzük, mennyi fér be ma. Let's see how much fits into our time now. Van, hát lelki világ végtelen. Of course, the spiritual world is boundless, Végtelen dolgokról már lehet mesélni, meg hallgatni. so you can talk about things unlimitedly. Lényeg, hogy a Nandagramnál úgy körül vannak helyezve a szent helyek. So holy places are circling Nandagram, are around Nandagram. Lehet, hogy most egy kicsit áttekintjük a szent helyeket, Let's just have an outlook, a high level outlook of the holy places. körülbelül mi hol történik. Approximately what happened where. Megnézzünk, majd, hogyha a térkép mit mutat, We'll Vagy- check what the map is showing, vagy ti megnézhetitek. or you can see it. És utána, ha még lesz idő, akkor egy kicsit az Nandagrami életről fogunk beszélni. And if we have some time left, we'll talk about life in Nandagram, Ami szintén végtelen. which is also unlimited. Okay. Itt van mögöttünk egy tó. Behind us there is a lake. Lake. Ott a tónál ül a Gopál. Gopal is sitting on the shore of the lake. Ezt a tavat úgy hívják, hogy Pávana Sarovar. This lake is called Pavana Sarovar. Egyik alkalommal Yashoda mama, ja, mutathatsz, On one occasion, Mother Yashoda sütött nagyon sok szamószát. Ki szereti a szamószát? Krishna is made szereti. lots of samosas. Who likes samosas? Krishna likes samosas. És látta Krishna, hogy nagyon nem közönséges nap, mert túl sok szamoszat süt. Krishna saw that this might be a special day because she's making so many samosas. Akkor oda szalad, anya, kérek, So he went szeretnék to kérni szamószát. mother, Mom, I want some samosas. Ez nem neked vala, fiacskám. Mother said, no, this is not for you, my son. Teljesen meglepődött, idáig minden nekem volt, I most was nem very nekem. surprised. What? So far everything was made for me. De
De akkor ez kinek, anya? Annyi But sok who is it szamosza? for? Who is it for? So many Apukádnak samosas. sütöm. Oh, I make it for your daddy. A hosszú útra indul az apukád. Because your daddy is going on a long journey. És akkor látja, már össze is pakolták, a kis ilyen battyúba, és már el is indult And he a sees Nanda that Maharaj. all these samosas are packed in a nice bag, and Nanda Maharaj just sets out on a trip. És a Jasoda mama, amit sütött szeretettel, So whatever Mother Yashoda baked with love, akkor ez a szamosza, mint egy mágnes, vonzott a Krisnát. so this love or this samosa, like a magnet, was attracting Krishna. Elindult a Nanda Maharaj, Nanda Maharaj left, Krishna megy utána. Krishna Szamosza. trotting behind him. Here is the Apa, samosa. kérhetek egy szamosát? Daddy, can I have a samosa? Nem. No. És mennek, pont a Panavana Szarovárnál mennek, And they were reaching this és lake. akkor Krishna mondja, hogy apa, hogy nem adsz nekem egy Krishna says, szamosát? how come you don't give me a samosa? Mert tudod, ma van Akshaya Tritya. Oh, you know, my son, today is Akshaya Tritiya. Mindenki tudja, mit jelent Everyone Akshaya. knows what Akshaya Tritiya means? Nézzétek interneten, mert nincs Look időnk. it up on the internet, we don't have time. Szóval to ez a explain. legpozitívebb asztrológia This is the szerint most, nap by egyszer évben. astrology, this is the most auspicious day of the year. Május, június környékén. Sometimes, somewhere May or June. late Indiában úgy lehet felismerni naptár nélkül, hogy Akshaya Tritya van. May. So in India, you can see it's Akshaya Tritiya, even without the calendar, Mert mindenki házasságot intéz. because everyone is arranging weddings. Mert aki ekkor házasodik, akkor boldog lesz. Because those who wed on these days, on this day, will be happy. Hát legalább ezen a napon. Or at least on that day. Az akkor biztos. That is ensured. That is assured that on that day. De amúgy ilyenkor nagyon jó valamilyen fogadalmat tenni, But it is és very auspicious lelki to életet make vows on kezdeni. this day, start spiritual life Nagyon on jó this nap. day. Ekkor lehet, hogyha valaki lelki tettet végez, akkor nagyon sikeres lesz ebben. And if someone does a spiritual act on this day, then it will be very successful. És mondta Nanda Maharaj Krishnának, hogy én most megyek Prajágba. Nanda Maharaj said to Krishna, I'm going to Prayag now. Prajág, ugye a Triveni hely Indiában, Prayag is the Triveni place, you know. ahol Kumbh Mela van, tudjátok. You ugye? know the place for the Kumbh Ott Mela, 3 folyó torkolik where egybe. 3 rivers join, Sarasvati, Ganga, Yamuna. these 3 rivers. Megyek, mert most ott jön I'm fel a going nektár, there és én because- szeretnék megtisztulni, és The nectar is fürdős coming venni. up now, and I want to purify myself. I want to take bath in Prayag. Krishna így nézi azt a szamoszákat, Krishna is looking at the samosas. és egyszer csak látják a Pavana Sarovar parton túloldalon, And suddenly, on the other side of the lake, valaki They fürdik, így csapog a someone is vízbe, taking baths, élvezi azt a splashing, Pavana enjoying Sarovar nektári vízet, so he's enjoying this water very nicely. nagyon ragyog, It's very bright. és akkor Nanda Maharaj annyira kíváncsi volt, hogy elindult oda a körbe hozzá. Nanda Maharaj was so curious that he started to go around the lake to see this person. Megérkeztek, és They akkor arrived. Krishna ment utána, Krishna szamosza, was trotting behind him. Samosas, yes. anya szeretet, The motherly love, yes. és az apa. And the father. Amikor odaérkezték, akkor Nanda Maharaj kérdezte, ó, te csodálatos személyiség, te ki vagy valójában? And when they got there, Nanda Maharaj asked this personality, who are you really? Én vagyok a Prayag. I am Prayag. Te vagy Prayag? Are you Prayag? Ez csak a te neved? Is this your name? Nem, én az vagyok. Én No, a I Prayag am. szent hely vagyok. I am the holy place of Prayag. De hát én pont most, akkor te nem vagy otthon. Are you away from home then?
Hozzád megyek pont, I'm going to visit you hogy megtisztuljak. to purify myself. De itt nálunk itt a tehenek faluba jöttél fürödni? Hogy? Te a Tehén faluba jöttél hozzánk fürödni? Did you come to take a bath to me from the village of the cows? Nagyon-nagyon tisztelte őt, a Nanda Maharaj, hogy ilyen személyiség van az otthonában. Nanda Maharaj felt very much honored by the presence of such a personality. És meg volt nagyon lepődve. But he was also surprised. Csak képzeljétek el, nektek Just van egy imagine. kertes ház, You have a village house, van egy kis ilyen pici tavacska, there is a little lake in there, reggel kijöttek, aztán ott félistenek fürödni, and you wake up in the morning, you come out to the yard and the demigods are taking kicsit bath meg lehet in lepődni. your backyard. It's a little bit surprising, isn't it? És akkor mondja, hogy de te olyan tiszta, szent prajág vagy, miért itt fürdősz a mi tavakba? But you Prayag, you are such a saintly, pure person. How come you come bathe in our lake? És akkor azt mondta, hát igen, ma van Akshaya Tritiya, és azért jöttem ide So fürödni. he said, today is Akshaya Tritiya, so I came here to take bath. Mert egész évben a szentek, szádok, jogik, mindenki jön megfürödni nálam. Because all throughout the year, all these sadhus, saintly persons come to see me to take bath at my place, Hogy megszabaduljanak a bűneitől. to get rid of their sins. És ezt minden magára veszem. And everything is on me, all these sins are on me. De nekem is meg kell tisztulni. I have to purify És myself. egyszer évben also. ide jövök Pavana So Sarovárba, és itt mindig megtisztulok Once a a year I come karmától. here to Pavana Sarovar to purify myself from all those sins. Akkor így körbenézte Nanda Maharaj, But Nanda Maharaj looked around akkor már látta, hogy más személyek is ott fürödnek. and he saw that other persons are also taking bath. És akkor megfordult és elindult. So then he turned around and left. Krishna szalad utána. Apa, Krishna akkor te is mész talking akkor behind. Prajágba? So, Daddy, are you going to Prayag then? Nem, megyek haza. No, I'm going home. Itt a szamosza. Here is your samosa. Oké, akkor ez az egyik. This is one. Akkor nézzünk, ez a Pavana Sarovar. Akkor a következő, The next one. lehet, hogy jövőre itt sátrat is rakjunk baktáknak. Maybe next year we should Itt erect fogunk some lakni tents. és We will mesélni. live here, we stay here, and we'll just talk. Aztán következő évre máshol sátrozunk, és akkor ott. And the following year, then we will put up our tent somewhere else, and then Akkor Bhajan Kutir Sanatan Gosvāmī. Sanatan Gosvāmī's bhajan. Nem messze a Pavana Sarovártól. It's not far from Pavana Sarovar. Itt meditált, He was ugye? meditating here. Nagyon jó. Ez a istálónak the corner of the barn, the back barn, a istálónak a hátsó részén. So it's near the rear place of the rear part of the shed barn. Sanatan Gosvāmī járt ide, és akkor itt végezte a bhajanját, So Sanatan Gosvāmī was visiting this place and was doing his bhajan. és nagyon-nagyon, annyira boldog volt és ízelt, He was very happy and he took a great taste a bhakti jogából, from Bhakti Yoga. hogy magáról nem is volt tudatos. So he actually wasn't conscious about himself. És még jó, hogy itt volt, mert akkor itt nem lakott senki. That was okay because no one else was dwelling here. Mert hogyha a Vrindában lakói meglátták volna, a szívük szétszakadt volna, hogy milyen lemondott életet élt ő. Because were the inhabitants of Vrindavan see how renounced life he's following, their heart would have broken. De egyszer Gopál is nem bírta már tovább, But at some stage, even Gopal couldn't see this anymore és akkor hozta neki tejet. and brought him milk. Babaji, itt van kis tejet, neked hoztam. Babaji, here is some milk for you, Majd mikor please. megiszol, akkor az üres edényt majd rakjál ott a
valahol ott. And when you finished, then they put the empty cup somewhere. És mondta, hogy ez a körülmény, ahogy te most itt laksz, ez nagyon-nagyon fájdalmas. And he said that the conditions you live here are very, very painful to me. Hogyha meglátják a falusiak, nem fognak bírni. If the village people will see you, they will just Valamilyen freak kutír, out. jó lenne, hogy legyen neked kutír. You need a little kutir, Aztán- at least a little kutir. Itt többen volt. Ugye Sanatana Gosvāmī több helyen járt. Sanatana Gosvāmī had many places. Ott a Vrindavanban, nem messze Kaliagától, In Vrindavan, not far from Kaliagat. a Dvadasadi Titila helyen. Dvadasadi Titila. Az azt jelenti 12 nap. Azt Means jelenti 12 magyarul. days. Ugye amikor Krishna megült a Kígyút, When Kígyút, Krishna killed Kali, the snake, Kali. nagyon sok órát ott Kali- küzdték. Nagyon. Sok órán keresztül Aha. küzdték, So this was several hours. és utána kimászott, akkor ilyen libabőrös volt Krishna, meg So fázott. when after so many hours of fighting with Kaliya, Hát ő is Isten. Krishna Ő is got fázik. goose pimples. So he was cold in the water, so long in the water. És a Kaliagától nem messze van egy Surjagát. And not far from Kaliaghat, there is Surya Ghat. Nem voltátok Have you Surjagátnál? been to Surya Ghat? Nem, a jövőre. Next year. A Surjagátnál még mielőtt Krishna jött Vrindavanba, sok-sok ezer év ezelőtt ott vezekelt Suryadev. So that's a place where many thousands of years before Krishna came, Surya Dev was doing penances. Mert szerette volna személyesen szolgálni Krishnát, amikor itt lesz a Because földön. he was doing penances so that he can serve Krishna personally when he comes to this És planet. amikor Krishna kimászott a Yamunából, akkor felment erre a Dvadasadi Titilára, erre a dombra. So when Krishna came out of the Yamuna, he went up to this hill. Ez a Vrindavanban Madan Mohan templomban ott. In Vrindavan, the Madan Mohan temple is on that hill. És akkor Suryadev értette, hogy most lehet szolgálni. And Suryadev understood that now the time has come to serve him. Ki már olvasta a baktának a természetéről könyveket? Who has read about the nature of a devotee? Te nem? Books about Úgy hívják, hogy... Igen? Melyik könyv? Milyen neve könyvnek? Mondta, miért olvastál? Tell me what books have you read about the Bakták természetéről. nature of devotees? Egy Gosvāmī írta, arra gondolsz? Biztos egy Gosvāmī írta, nagyon jó. Sure. Rupa Gosvāmī írta. Nem, persze, igen. Vagy sem írta? Upadeshamrita. Upadesh. Utsahan Nishtairat Tattat Karma Pravartanat. Hogy bakták nagyon lelkesek Krishnát szolgálni. The devotees are very enthusiastic to serve Krishna. És minél idősebb és érettebb bakta, annál lelkesebb. And the older and the more experienced devotee, the more enthusiastic he is. Ugye a kis gópák, meg a gópik, a kicsik, The little gopas and gopis, ők a legidősebb bakták. they are the most senior devotees. Ezért ők a leglelkesebbek. Therefore, they are the most enthusiastic. És a Suryadev annyira boldog volt, hogy most tud szolgálni Krishnát, hogy most melegíteni kell, mert fázik, remeg. Suryadev was very enthusiastic to serve Krishna because he understood he has to warm up Krishna because 12 formába kiterjesztette magát So gyorsan, he és expanded melegített. himself in 12 forms to give enough heat. A bársonyos sugáraival visszamelegítette a testét. So with his velvet touches of his rays, A kis he finom Krisnának, a finom bőrét. rewarmed Krishna's delicate skin. De tudjátok, mikor bakta lelkes, néha egy kicsit túl csinálja. But you know, when the devotees are enthusiastic, sometimes they go over the top. De Krishna szereti. But Krishna likes this. Ezért Krishna elkezdte izzadni. So Krishna started to sweat. És az izzadság az elkezdte ömleni róla, és lefolyt a dombról. And the perspiration was starting to flow from his body
and it was flowing off the hill. És ott, hogyha nézzük a Vrindában, ahol a parikrama út van, és az a Dvadasáditi, ott kialakult egy tó Krishnának And on izzadságában. this parikram marg, you can see that there is a little lake which was created from the perspiration of Krishna. De nem erről van szó. But I'm not talking about this. A lelki világ, Spiritual world, ottani hangulat nem egyenes. the mood in the spiritual world is not just Mindig straightforward. kacskarongos. It's always winding. Mi is most visszatértünk már ide, már ott voltunk veletek. Káriagátnál. So we were there, Vissza. but now let's come back here. Sanatana Gosvāmīnál voltunk. So, we were at Sanatana Igen. Gosvāmī. És akkor, következő, én elmesélek most, nehogy ne lesz idő erre a helyre. Erről a helyről. Ez nagyon csodálatos történet. Now let me tell you a story about this place. Keresünk meg Yashoda Kundot. Let's look for Yashoda Kund. A Yashoda Kundnál Near Yashoda Kund, Yashoda mama mindig megy oda fürödni, ruhát Mother Yashoda mosni. always goes there to take bath, to wash the clothes. Én is, mikor Krishna még egy kicsi volt, mindig magával vitte. And when Krishna was very little, she always took him with her. Ő anyja mellett ült, játszott játékokkal, And he was just playing with his toys. nem voltak ilyen autójátékok neki, He didn't have any model cars, de valami játékok voltak. but he still had some toys. De mindig játék közben kezdett így távolodni az anyukájától. But while he was playing, he got a little bit further and further from his mom. És mindig eltérte a figyelmét, mert akkor nem tudta folytatni, ott mosni, meg mosogatni, meg fürödni. And of course, it was difficult for Mother Yashoda to pay attention because she És was hogy doing Krishna her job. ne menjen el, akkor kitalálta, hogy kell maga mellé tartani And Krishnát. she made up a way how to keep Krishna close. Elkezdte ijeszgetni. She started to frighten him. Nem menj arra, Krishna. Don't go there, Krishna. Ott van a Habilau. The Habilau is there. Anya, ki az? Ilyen nincs is. Mom, mother. És már közelebb megy Dad, vissza a there's no anyukához. such thing. Biztos csak vicces, hogy nem, van You're ilyen. joking, Mom. Pont ilyen kis rossz gyerekeket keres, mint te. He's looking for bad boys like you. Igen, anya? Nem hiszem. Yeah, I don't believe you, Mom. Igen. Yes. 3 szeme van. He has 3 eyes, Nagy fogai. big teeth. Nem menjen vissza, mert keresi ilyen Don't go gyerekeket, mint there te. because he's Elrabolja. looking for naughty boys. És And akkor we'll just Krishna nem hisz, de anya mellett kidnap marad. them. Krishna doesn't believe, but still stays with És akkor játszik, mint a gyerekek elfelejtik. playing like children do. Akkor megint kicsit arrébb, meg kicsit And arrébb. somehow gets a little further. Yashoda mondja, fiacskám, Mama jön a Yashoda says, Habilau. my little son, the Habilau is coming. Ott lehet olvasni. You can see. Lehet, el fog kapni, elrabolja. He will catch you. He will kidnap you. Akkor így vissza megint jött. Then Krishna came closer. De egy idő múlva még távolabb But elment, after some elfelejtette. time, he got even further. És egyszer csak And szaladt. suddenly, Ha, he's coming, anyukája. running Ekkora back szemű. to mom. Anya! Mother, Jönnek! they are coming. 5-en jönnek! Five of these are coming. Fiacskám, nem, ezt csak én No, kitaláltam. I just made it up. Nem, anya, ott szaladnak. Mom, És akkor they are szalad gyorsan coming. az ölébe neki, hogy And nagyon fél. rushed to Mother Yashoda's lap. És akkor ő is látta az a And Yashoda she mama. saw them. És mondja, úristen, tényleg, de hát ez nem lehet, No, ezt én say, találtam that's ki. true, I made them up. How come Ez they nem are létezhet. there? They can't És exist. szaladnak így 5-en rájuk. And they are coming 5 of these. És akkor észrevette a Nandisvár, Úr Siva, And Nandishvar, that is Lord Shiva, és noticed. akkor szent vizet rájuk lacsolt a And habilálukra, Yeah, and they just sprinkled holy water on them. és ők ilyen kő formában megálltak. And they just stopped like stones. Yashoda mama, fú, ez még sose volt ilyen. Petrified, yes, that's the word. Én csak- They were petrified. És Krishna mondja, Yashoda mother Yashoda says, yeah, it's nice to be over. és Krishna azt mondja, Krishna says, bármit, ami az anyukám
whatever kitalál my és, mom és kimondja, invents and says az így is van. must be true. Szóval itt vagyunk ezen a helyen. So this is the place. Matikund. Matikund. Nem, lehet, hogy máshogyan kicsit lehet írva lesz. Maybe it will be written Keletre a Pavana Sarovártól. east Matikund, of Pavanasarovar. ahol a történetek a gyöngyökkel van. And this is the place hogy where mondjam, the magyar? story Mukta, oké. Mukta. Jó, a tájszólások Indiában is tudjuk máshogyan. We know that the local dialects are different also in Én India. egyszer emlékszem, kerestem Radha Vallabha templomot I was looking Vrindavanban, for Radha Radha Vallabha temple templom, in Vrindavan. Brisbáci. Megint megyek, van Radha Vallabha templom? De ez egy udvarias. That was a polite Mint answer. arra van. It's there. Megyek, nincs ott semmi. Nothing is there. Másik, Radha Vallabha. Radha Vallabha. Harmadik, tizedik, ez meg Radha Vallabha. Radha Vallabha! No, jaj. Ez már nem értették. Kell mondani, hogyha Vrindavanban vagytok, If you are in Vrindavan, és kerestek Radha Vallabha if templomot, you are looking for Radha Vallabha temple, akkor 2 elet ki kell mondani, you have to say both L's. mert nem értenek. Otherwise they won't understand you. Szóval így, ugyanúgy, Akshaya Tritiya, Akshaya Tritya, minden igaz. Everything is okay, but Mati, Mukti, mi van még ott? Mukta. Mukta, Mukta. Mukta. Hosszú A, fontos. long A, it's important. Egyszer On one occasion, gopik diszeket csináltak gyöngyökből. the gopis were making decorations from pearls. És Krishna oda ment hozzájuk, Krishna went up to them és akkor azt mondta, adjatok nekem egy pár gyöngyöt, and asked them to give him some pearls. mert én elültettem a kertben, mint az apukám, I will just plant them in a garden No. like my father does. mert apukám szokott a gabonát így Because vetni, aratni, my father usually sows the grains and then he harvests. és akkor majd lesz sok-sok So gyöngy. we'll have lots and lots of pearls. Hát gopik elkezdtek nevetni, hát Gopi started to laugh. az oké, hogy búzát lehet vetni, Okay, aratni, you can sow wheat, but de gyöngyöt kilátta ez. no one has seen És akkor pearls ott to ő germinate visálká, and és akkor make. elkezdte kinevetni Krishnát. And they started to laugh at Krishna. Krishna mondta, jó, oké, Oké. majd meglátjunk. Let's see how it goes. Oda ment a Yashoda mamához, és mondta anyukának, He kérte went to tőle egy Mother pár gyöngyöt. Yashoda and asked for some pearls. És akkor kapta a gyöngyöket, és So he got some pearls. elment egy mezőre, ami nem messze, és akkor bedobta a földbe. So he went to the field and just threw the Ebből pearls- több sztori pearls on van the ground. különböző. There are several stories around this Majd subject. meglátjunk, ha idő mennyi engedi. Let's see how much time we have got for them. Majd, ha lesz időm, emlékeztessetek még egy ilyen ékszeres If we have time, please vetésaratási. remind me of another such story A about. Krishna is kertészet, Jewels. csak saját módjára. So, Krishna is also a gardener, but he has his own special ways. És akkor mindenki látták, hogy Krishna nagy hitel, mint a nagy apuka, utánozó, hogy vetette a So they saw gyöngyöt. Krishna as like imitating his father, sowing the pearls on the ground. Mindenki gondolta, na ebből mi lesz? Elkezdtek a gopik, azt They were nevették. thinking, the gopis were laughing, wow, Hát ez what ki will come látta out of ilyen? this? Hát ez nem, ilyen Nonsense. az. Krishna maga biztos, így nyugodt, így Krishna is nem, very self-confident. nem veszi figyelembe a sértéseket. Ignores the offenses. Aztán csak mindenki látja, elkezd csirázni And they see that növényeket. the pearls germinate. And És akkor nagyon dús, gyönyörű növények kinőttek nagyon gyorsan, lush mindenki plants very szeme quickly előtt, emerging from the ground. és a növénynek, mint a termés, tele volt igazi gyöngyel. And the plants were full of real. Krishna így ránézte, és akkor így Krishna szedte said- le. So, here you are.
Akkor jöttek a gopik. and the gopis came. Ó, Krishna, adjál nekünk is egy kicsit, mi is megpróbáljuk. Krishna, give us a few. We want to try as well. Jó, adok nektek. Okay, I Oké, give you. és akkor adtam neki. And gave them some pearls. És akkor ők is elvetettek. And they planted the. Akkor ott vigyázták, minden ahogy kell. They were guarding them. És egyszer csak látják, ó, csirázik. Oh, it's germinating. Elkezd nőni. Starts to grow. De jó, akkor nagyon izgalommal várták, mindjárt aratunk. Excitement. És nagyon gyorsan kinőttek hatalmas növények, And these big plants were growing very fast. de ez egész ilyen tüskés volt, mint egy The whole thing kaktusz. was full of thorns. És akkor már Krishnának a nevetési idő megjött. So the time for Krishna to laugh at them came. Hogy ez történt ott. So this is what Ja, happened azért there. kérte, igen. Miért kérte a gyöngyöket? Why did he ask for pearls? Nem is arra kérte, hogy ne ültetni akarja, hanem a He két didn't really tehénnek want to, akarta kérni. he Igen. didn't really want to plant those Azt pearls. He wanted to ask for the pearls for the cows. Igen, a Hams és To a Harik decorate kedvenc cows. tehenek, neki Favorite kérte a cows. gyöngyöket. Igen, So igen. he was asking for the pearls for the cows. Oké, akkor van még itt valahol, na nézzük, hogy van írva. That's how it is Nandagram written. Prabhu. Gen Doka Kund. Na ez most hogy lesz ott? Mondja, hogy észak, kelet, nyugat, dél, segítségben. Felesen gyorsan. Na, akkor megvan. Gendoka, ha? Na, megvan, oké. Itt Ez a van. Sakya Rászának a túloldala. Igen, túloldalon van Nandagram So fölött van. this is on the other side of Nandagram. Ugye, Krishnának van, hát minimum 3 barátja, Krishna has at least 3 kinds of friends akik különböző rasszában vannak who are Krishnával. in Sak- different saki- rassas, sakak, sakis, sakak. sakas, in different Igen, van a rassas. Dasya Sakák, akik minden szolgálnak. There are the Dasya sakas who do services all the time. Milyen van még? What else? Who knows? Priya Sakák. Priya saka. A Priya Sakukkal játszanak együtt. They play together. Amikor itt jártok és látjátok, hogy valaki lapockára Krishnát rakta, Mit csinál? mikor sétált a lapockákra, lebirkoztat a Krishnát, When you see mikor itt see sétáltok Krishna és that, látjátok ezt, he's pushed on the ground, nem kell megijedni, ez nem Don't- sértés. don't worry, this is no offense. Az Priya Saka. This is Priya saka. Ők szokták legyőzni Krishnát. They tend to conquer Krishna. És van Priya Narma Sakak is. Priya? Priya Narma. Priya Priya, Narma Saka? igen. Ők a szervezésben részt vesznek a They participate kettelésekben. in the organization of the pastimes. Akkor van még Kokilaván, nézzünk hol. And there is És egy kicsit Kokilavan. így arrébb megyünk, itt gyorsan. Zsavat felé. Javad felé, így van, Kokilaván. Azt a mindenit. Kokilavan is near Javat. Élő térkép. És akkor meg is érkeztünk, Javát vagy Javát. Mind a kettő jó. Both are good, Javat or Nálunk Javat. hogy van írva? Az a bőrtön, amit láttatok, van egy bőrtön, ez a There is Javat a és Javat. prison. You could see Az. that prison. Jávatá. Igen, ez a Srimati Radharaninak a bőrtöne. This is the prison of Srimati Radharani. És melyiket meséljek, ami ott van? What shall I tell you about? Elmesélek először egyet, utána a Let másikat. me tell one story, then another story. Oké. Egy alkalommal Krishna On one gondolta, occasion, Krishna thought, hogy szeretnék találkozni Srimati Radharanival éjszaka. I would like to meet with Srimati Radharani during the night. De őt sohova nem engedték el. But Srimati Radharani was never allowed to go anywhere. És Krishna gondolta, akkor ő felmászik a fára, és akkor így próbál kicsalni az ablakhoz, mert ő nagyon So- magasba élt, lakott. Yeah, so Krishna thought that he would climb up a tree and will try to lure Radharani out through the window because she was living in a high place. És teli hold volt, It was full moon, és Krishnát csak akkor nem lehet látni teli holdba, csak abban az esetben nem látható teli hold alatt Krishna, ha? ha fa árnyékabba beáll. So Krishna can remain unseen
only in full moon, only if he stands in the shadow. Tree shadow. Tree? Fa shadowba. The shadow of the tree, yes. Igen. Nem 3 shadow kell, hanem csak egy tree kell. Okay. Elég egy tree. Tree shadow, yeah. És akkor ő elkezdte mászni, He started to climb. és gondolta, hogy most hogyan hívja a Srimati Radharánit I was thinking, ablakhoz. how can I lure, how can I call Srimati Radharani to come to the Nekik window? voltak ilyen jelek, mikor ők hogyan They had their kommunikálnak, own mikor secret signs. Jatila és Kutila közelébe vannak. When they were near to Jatila and Kutila, they had their secret signs. És akkor Krishna, mint a kakuk elkezdte. Kukuk, Oh. kukuk. And Krishna started to imitate the cuckoo. A Jatila rögtön, mi ez a kakuk? Jatila immediately, what's this cuckoo? Éjfél van, It's midnight. éjszaka nem kakukul. At midnight, the cuckoos don't call. Biztos az a fekete kígyó ide mászott, megmarjon a lányomat. That black snake must be here to bite my Igen, ez daughter. a Krishna. Must be Krishna. És akkor kiment, és She elkezdte went nézni, out keresni. and started to look for Krishna. És Krishnát nem lehetett látni, But Krishna couldn't be seen. de azt gondoltam, most nem szabad abba hagyni, mert lebukok, és kell tovább kakukolni. And Krishna just carried on with the cuckooing. És szegény Krishna egész éjszaka ott maradt a fán, kakukult, So poor Krishna kept on the tree for the whole night and cuckooing. mert a Jatila itt figyelte. Jatila was watching like this. És majd hajnalban hazament. And at sunrise she went back. Következő még Javadban volt, vagy The next Javadban. story in Javad. Látta a Jatila és Kutila, hogy Srimati Radharani nagyon készül valahova. So these Jatila and Kutila saw that Srimati Radharani is preparing to go somewhere very, very much. Oda jöttek hozzá. Ezt te most hova készülsz? And they went and asked her, "Where are you going?" Biztos a Krishnahoz mész? I'm sure you're going to see Krishna. És akkor Srimati Radharani mondta, nem, én a fogadalmat tettem, egy vratát, But Srimati Radharani said, "No, I made a vrata. hogy én most minden nap Yamunába fürdést szeretnénk venni. I would like to take bath in the Yamuna every day." Tudom én ezeket a fürdéseket, I know about these bathings. mert most jött az Abhimanyu, volt Nandagramba, Abhimanyu has just come, he has been to Nandagram, ő megtudta a Krishna, és készül oda menni most. and he knows that Krishna is preparing to go to the same place. Nehogy elkaplak, hogy ott találkozol vele. If you meet him, I will give you short shrift. És akkor elengedte. So she released her. Végül ott találkoztak a vízbe, Srimati So somehow Radharani, they met Krishna, in the water, Radharani. és egyszerre gopik szaladnak, jön a Kutila, jön a Kutila! And the gopis come hurriedly. Oh, Kutila is coming. Világ vége van. Oh, that's the end of the world. És akkor Krishna gyorsan eltűnt, elbújt. Krishna just quickly hid. Oda jött. Na, hol van ez a gazember? Where is this rascal? De kinek mondasz, Kutila? Én itt fürdők, I'm taking bath. rituál, minden, hogy It kell. is ritualistic bath. Érzem az illatát! I see his perfume. Ugye a Krishnának nagyon csodálatos test illata van, Krishna has such a wonderful bodily perfume. amelyiknek az a neve a Csatus száma. And it's called Chatursama. Majd, hogyha lesz időd, majd erről majd If we have mesélünk. time, we'll talk about that as well. És Krishna, amikor elmegy valahonnan, elhagy egy helyet, And when Krishna leaves a place, akkor még több percig ott marad az illata. his perfume stays there for many minutes. Kutila így érezte. And Kutila felt that, sensed Mikor that. Krishna látta, hogy uppá, mindjárt tényleg le fogunk bukni. Krishna saw that, Na, ez hogy lesz angolul? we'll have a Lebukni. problem very soon. A lebukni, ez hogy lesz angolul? Catch. Catch. We'll be caught. Yeah, caught.
és gyorsan megmentsen a helyzetet, kisétált Abhimanyu formába. Just to save the situation, he just walked out, taking up the form of Abhimanyu. És akkor Kutila, te is itt vagy, Abhimanyu? Igen, I'm igen, here igen, as hugócskám. well. Yeah. Mert a Kutila ő a húga. Kutila is his sister. Nem volt itt senki Krishna, ne aggódjál. No, Krishna was here. No, Én vigyázok a feleségemre, I'm very, very careful to watch my wife. viszont tudod, most amikor voltam Nandagramban, hallottam egy nagyon-nagyon ravasz tervet Krishnától. But when I was in Nandagram, I heard a very, very cunning plan from Krishna. Menjünk gyorsan, szaladjunk haza Javadba, Let's go quickly to Yavat, mert Krishna most az én alakomat át fog venni, because Krishna will take up my shape és oda jön a Javadba, mint ha én vagyok. and will come to Yavat as if he was me. Gondoltam, gyorsan figyelmeztetek téged, meg az anyának, Jatilának is szóljál, figyelmeztes. So I Nehogy, thought I will warn you and mother and tell tudjátok, hogy milyen ravasz, nagyon becsapja minket. No, you Ne know that higgyitek he's neki. very cunning. Don't believe him. És mikor fogtok neki mondani, hey, te Krishna vagy, And when you say you're Krishna, és azt fogom gondolni, nem, én vagyok az Abhimanyu, ne higgyitek. and when Ez you a say, trükk. no, I am Abhimanyu, no, this is a trick, don't believe him. Menjitek gyorsan a háznak a tetőre, szedjitek a trágya labdákat, és dobáljatok a tárgyat. Úgy kell neki. Just go on the roof and take these cow dung balls and just bomb Én him. pedig a drága feleségemmel addig ott bezárkozok a szobába, és vigyázok rá. And I will be looking after my dear wife in one of the rooms. I lock up the room. Kutila mondta, ó, Abhimanyu, köszönöm, te megmentettél a Oh, családunkat. thank you. You saved our family. És hazamentek, So they went home. Krishna bezárkozott Krishna locked Radharani, up with Srimati Radharani a Srimati szobájába. Radharani in a room, Kutila, Jatila már várnak Krishnára. and they are waiting for Krishna. Jön haza Abhimanyu. Abhimanyu is coming home. Nem jöhetsz be! You can't come in! Anya, Hugi, mi történt? Mother, sister, what happened? Te Krishna vagy? You're Krishna! Én? Me? Én Abhimanyu vagyok. I'm Abhimanyu. Nem, te Krishna No. vagy. You're Krishna. Dehogy is, én sose voltam. Na pont ezt mondták nekünk, hogy pont ezt fogsz csinálni, mondani, hogy te nem vagy Krishna, Abhimanyu vagy. Na ez már lebuktál. You're caught now. You're in trouble. És felmásztak a tetőre, és They elkezdtek climbed dobálni. up the rooftop and they started to bombard. Tehén Abhimanyu with cow drága. dung. Oké, következő. Még van kis időnk. We have some Nem time fáradtok még? left. Are you not tired? Látom, nagyon álmosok vagytok. You're sleepy. You seem to be dozing off. Oké, Visáka Kund. Kishori Kund, bocsi. Kishori Kund. Kishori Kundnál, ott csak egy rövid dolgot fogok mondani. I will just say a short story. Hogy volt az? Nandagramba vagy? Igen. Igen, körbe valahogy megyünk így. Ops. We're back in Hamszabó, kinek szólsz? Igen. Hamsi. Az ott Javattól egy kicsit még keletre. Amikor megint a Jatila nem akarta, ez igen, a Javat környékén van. Igen, Javat It's near környékén. Java. East of Java. Akkor az volt, hogy mondta a Visáka, amikor megint Jatila nem engedte sehova, akkor odaszólott, When Jatila didn't allow baj van! Mérges kígyó megmarta Srimati Radharanit. So Vishaka went to Jatila and said, a poisonous snake has bitten Srimati Radharani. Akkor most mi lesz? Meg fog halni, meg kell menteni. We have to rescue her. És akkor kihez mentek? És mindjárt. They went to, Purnamászihoz mentek, és ő azt mondta, hogy az én and she said, rokonomnak igen, nagyon jó orvos, one of my relatives is Gopi. a very good doctor. kicsit kék felhős színű a bőre, Gopinak,
Yeah, there is a very good Pávaton magic. is van. Ennek a There's gópinak. blue complexion and a little peacock feather. Kishori Kund at Varsana, where we just entered Varsana. There is there a Kishori Kund. It's not here Nandagram, it's Varsana. És akkor, igen, Varsana mellett van. És akkor elmentek gyorsan a Hamsihoz, So they went to Hamsi very quickly. és akkor kértek, gyere, légy szíves, meg fog halni a lányom. Asked him to come please. Ugye ő because nem my a daughter lánya, will hanem a die. menye, de Of a course, lányának of course, mondják. daughter-in-law, but still daughter. És mondta, én nem tudok oda elmenni, a veszélyes hely. No, I can't go there. It is a too dangerous place. És ahhoz, hogy ezek a képességei meg tudjak végig gyógyítani, ide kell hozni. So you have to bring her here because És my akkor- abilities. És akkor are only elhozták working Srimati here. Radharani, de szerintem rábeszéltek, és végül oda ment. I think in the end he was convinced to go there. És akkor mindenki ment egy kundzsába, vagy szobába, valahol mentek be, vagy So they barlangba, were most nem entering emlékszem. a cave or a room, I can't remember. És Hamsi visszafordult, Hamsi mindenkinek ki turned kell back. menni. Nagyon veszélyes helyzet. Very dangerous situation. Hogyha itt Stay csak out. ketten maradhatunk, So we must be just the two mert of ez az us. én különleges gyógyításom, My special nagyon titkos. healing ability is very. Senki nem confidential. hallhatja róla, nem láthatja. No one can see or hear. Másképp sose fog meggyógyulni. Otherwise, she will never Nagy bajban van. recover. It's a big problem. Végül meggyógyult. And in the end, she was cured. Nem Hamsi. Vidyavali. Vidyavali. Gargi. Nem. Vidyavali. A Garga Muninak, a lányának, a Garginak a barátnője. So the friend of Gargamuni's daughter Gargi. Igen. Vidyavali. Vidyavali. Ő volt. Terkadamba. Nagyon csodálatos kadamba fák vannak Yeah, abban a very kertben. nice kadamba trees. Krishna, mikor útba van haza a When Krishna legelőről, is going home from the pastures, Térkadámba szokott megállni, he usually stops at Terkadamba. és ott szokott összehívni. Ez körülbelül itt van, úgy nincsen, lehet látni, hogy hol vagyunk. Itt már út fölött picit. Aha, nagyon jó. Akkor ott szokott összehívni a teheneket, And a bócikat. there he calls together the calves, és and calves. amikor, és akkor ott szokott, sok minden történik, Many things happen in Terkadamba, fejnést szokott ott, like milking the cows, akkor a piacról a gopik is jönnek haza, ott pont sétálnak. and the gopis are coming home from the market. Krishna and they fejet, walk that bocit, way. tehenet, Krishna is milking the cows, szemsarkával látja, jönnek a gopik, and when they see that the gopis are coming, akkor a tőgyét így ráirányítja a Radharánira, and then he uses the other És the akkor- part of the other to lefröcsköl őket. sprinkle milk on Radharani. De egyik alkalommal, mikor ott összehívta a teheneket, So on one occasion ilyenkor cows felmászik a fára, és akkor ott látja mindenkit. the cows were called to come together, and he is climbing on a tree so that he can see Valamikor nem everybody. mászik a fára, csak így mindenkit megsimogatja, az órát így. Sometimes he doesn't Meg a climb the fejet. tree, just caresses the noses of the cows. És amikor összehívta, a fuvalával is szokott hívni őket. Sometimes he calls them with his flute. Mikor összehívta, akkor így rögtön egy pillantással rögtön tudja, hogy mindenki megvan-e. By one glance, he knows if everybody is there. És amikor így tehenek legeltek, és ő elkezdte hívni, So when the cows were grazing and he called them, akkor egy tehén sok között ott volt, és hallotta, hogy Krishna hív. so one cow among the many heard that Krishna is Egy calling. kicsit egy szomorú volt, úgyse kellek senkinek, She was a little bit sad. No one wants me. nem vagyok fontos. I'm not important. Krishna nem is fog észrevenni. Krishna will not notice I'm not there. És akkor szomorú volt. And was just És akkor bokorba Sad. legelt. and was just grazing on in the bush.
akkor mikor már összejöttek a tehenek, Krishna all akkor the gyorsan cows were észrevette, together, és neveket mondta, Krishna just was calling their names by their akkor hopp, names. egy hiányzik. One is missing. Nagyon kétségbe esett. He was very, very És worried. elkezdte Started to call them. szívfájdalommal kiabál, hol vagy? És mondta a nevét. Hol Where are vagy? you? Where are you? Tehinke, hol Calling vagy? her name. És mikor az a tehén, aki kimaradt, hallotta, Krishna személyesen hívja az ő nevét, And when that cow heard that Krishna is calling her personally, akkor ő is mú! she said, "Moo!" Fülei föl, farka föl, és akkor szalad With dolgozol raised Krishnához. ears and tail, she was running to Krishna. Szóval a lelki világban mindenki fontos. So in the spiritual world, everybody is important. És Krishna nem felejti senkit. Krishna never forgets about anybody. Oké, nézzük, mi van még nekünk Let's see Terkadámbában. whatever is left for us. Hát itt komoly dolgok vannak. There are serious things in Terkadamba. Akarjátok hallani? Do you want to hear? Gyertek jövőre. Then come back next year. Rupa Gosvāmīnak a kutírja volt ott. The Rupa Gosvāmī also had a kutir there. Még van olyan lecke, ahol Srila Prabhupád is ezt meséli, képzeljétek fel. There is a van class felvétel. by Srila Prabhupada when he tells this story. Röviden egy kicsit, de most megnézzünk. I will Mindenki just- ismeri ezt a sztorit. I'm sure everyone knows this story, but still. Sanatan Gosvāmīnak szürili napja volt. Sanatan Gosvāmī had his birthday. És Rupa Gosvāmī ott volt neki a Bhajan kutírja Terkadámbából. And Rupa Gosvāmī had his Bhajan kutir in Terkadamba. A Kali Yuga így támad. This is the attack by Kali Yuga. De Krishna völgyben ez nem baj, But in Krishna Valley it's not a problem. mert Krishna szolgálatban van lefoglalva. Because it is engaged in Krishna's service. És Rupa Gosvāmī gondolta, hát a Sanatan Gosvāmīnak van ma születésnapja, és akkor elkezd egy kicsit saw így that Sanatan álmodni. Gosvāmī had his birthday, so he started to Hogyha just to lenne daydream. egy kis összetevők, zöldség, gyümölcs, vagy legalább If you had a tejrizs, little cukor, fruit or some sabji, sugar, akkor én főznék valamit I neki. would cook Szüli something napjára felajánlanék. for his birthday. Aztán gondolta, hát egy babaji vagyok, semmi nincs. But he Felejtve thought, van. I'm a Babaji, I have nothing, so forget about it. És akkor nem is foglalkoztat tovább Then he semmivel. just moved on. Egy rövid idő múlva jön egy nagyon szép kislány. After some time, a very beautiful little girl is És coming hozza tejet, and meg brings some milk, rizst, rice. és azt mondja, ó baba, Oh, Baba, she says. itt lakunk a falu szélén, We live nearby. és Rupa at the end Gosvāmī of the amikor village. ránézte, akkor látta, ez a kislány olyan szép, hogy Rupa Gosvāmī looked at her and he saw that sose this girl látta is környékén ilyen so kislányt. beautiful. He hadn't seen any. És akkor Any milyen such faluban beautiful lakunk? girls. Hát itt, Which village do you live? itt a szélén, nem mindenki it's ismer, near. itt vagyunk. No one, not many people És know nálunk us. tegnap nagy ünnepség volt, Yesterday we had a big festival. és ezek maradtak. Nem And these are tudtunk the mit remnants. csinálni vele, és anyukám mondta, hogy te We itt couldn't- laksz. We couldn't do anything with them, but my mom said that you live here. És akkor hozzak neked, és adjak oda. So I just brought a few things for you. Jó, köszönöm szépen. Okay, thank you Mindenkit very much. ismerem, de téged még sose láttam. I Szüleit know nem everybody ismerem. here, but I haven't seen you before. És megfőzte sweet rice-ot. So he cooked sweet rice. Meghívta a Sanatan Gosvāmī, Invited Sanatan Gosvāmī, és akkor felajánlották, és and akkor they offered. Sanatan Gosvāmī fogja. Sanatan Eszik. Gosvāmī takes one Bum! bite and Ahogy freaks kell. out. Tudjátok, Faints. Krishnásoknál így szoktuk lenni. El kell állni. You know, with the Hare Krishnas you have to faint. Amikor megészlelte a sweet rice-ot, When he tasted that sweet rice, akkor a lelki érzelmek úgy olyan cunamit csinálták, still the spiritual feelings have made such a tsunami hogy a inside szervezet nem tudta that his feldolgozni. body just couldn't cope. Bum!
Boom. Rupa Gosvāmī. Bum! Utána, mikor magához tértek, When they recovered ilyen their érzelmek sose external tapasztalták még. consciousness, they said, they hadn't experienced anything like this Rupa, before. honnan van ez a sweet rice? Where is this sweet rice from? Hát tudod, én nem tudom, You know, I'm nekem not is kicsit sure. furcsa az egész It was a little bit strange. itt a körülmények, The circumstances are a little bit mert van strange. születésnapot, és én gondoltam, But főznék today neked is valamit. Your birthday, and I thought I would prepare something. Aztán hát nincsen semmim, But I gondoltam, had nem, nothing, nem. So I forgot about it. Rövid időn belül jön egy kislány, And then soon a little girl is coming. és akkor elmesélte, mi So he történt. told the story. Sanatana Gosvāmī, na csak mesél egy kicsit a kislányról. Tell a little bit more about this girl. És akkor elkezdte leírni az ő Started to szépségét. describe her beauty. Sanatana Gosvāmī fogta a fejét. Tudod, ki volt ez? So said, do you know who she was? Nem, a faló I széléről don't jött know, egy someone kislány. from the village. Ez volt Srimati Radharani. This was Srimati Radharani. Bum! A második bum nem vagyok biztos. I'm not sure about the second De thing, lelki világban bármi lehet. but in the spiritual Naponta world, lehet anything bum, is possible. 180 pidim. És akkor nagyon-nagyon leszívta Rupa Gosvāmit. And then he really chastised Rupa Te Gosvāmī. kényszerítettél, hogy maga Srimati Radharani téged szolgáljon. Te egy You sértő were vagy. forcing Srimati Radharani to serve you. Mi You are vagyunk a offender. szolgák, mi We are szolgáljuk servants. őket. We have to serve her. Főleg Srimati Radharani, ne ő minket. Special. That's out of question that Srimati Radharani serves us. De ki már volt lelki világban? Who has been to spiritual world long ago? Oh. Tudjunk, hogy ott általában mindig verseny van. We know that in the spiritual world there is always competition. Bakták keresnek alkalmat, hogy Krishnát szolgáljanak. Devotees are looking for the opportunity to serve Krishna. Krishna keresi alkalmat, hogy szolgáljon And baktákat. Krishna is Meg a looking for Srimati the Radharani. opportunity to serve devotees and Srimati Radharani. Igen. Akkor könyv. Itt van, a Sesavan. Asheshavan. Nem, lehet, hogy még Ja. valamit. Igen, még ott, a Terkadámbában Rupa Gosvāmī There is megírta, another story about Terkadamban. sok könyvet írta meg ott, a Rupa Gosvāmī, Rupa Gosvāmī wrote a lot of books there. és a Lalita Mádavát is ott írta meg. Also Lalita Madhava. A Sesavan, Asheshavan. jó, ez valahogy ki van nyújtva ez az idő ma. Looks like the time extends. Mert today. ennyi idő előtt, ennyi sokat, még sok nem. So I Nem haven't been szoktuk. able to talk so much during such a short time. A Sesavánnál ott van mellette Lalita Kund, Near Asheshavan. a Nandagram a lábánál valahol kell keresni. It must be close to Nandagram's feet. És ott vannak azok a híres hinták, And there are those very famous swings. ahol először Narada Muni ott sétált, At first, Narada Muni was walking around that, és akkor az olyan elrendezést csinálta, hogy a Lalita Mádava, hogy Lalitával Krishna hintázott. and there was such an arrangement that Krishna was swinging with Lalita. Amire felháborodott a Srimati Of Radharani. course, Srimati Radharani took exception on that. Akkor ott van szerintem az az út, az a Mathura út, That road is the ugye? road to Mathura, Az, amely right? Mathurában az lent, ez az út. Ez az út, ahol az Akrura vitte el Krishnát Vrindávánból That's the Mathurába. road Az where út? Akrura took Krishna from Akkor Vrindavan. háton, itt ment, azon, igen. Onnan jöttek, de innen vitték. Igen, innen vitték el. És hát ez a Vrindában lakóknak a szívtörő But szeretet érzelmei. that occasion was breaking the heart of the Brijbasis because of their love. Amikor Krishna felszállt a szekérre, When Krishna mounted the chariot, és a gópik körbe lepték a szekeret, and the gopis Sírtak. surrounded the chariot, and they were valaki crying, kapaszkodott, visszafogta a szekeret, and
someone was actually holding. Valaki a kerék alá holding back feküdt. The chariot. Someone just lay before the. Akinek milyen wheels. szeretetje volt, olyan érzelmek nyilvánultak meg, hogy mi most az életünk elutazik, elvisznek az életünket. Sorry. They felt that now our life is going away. És van a Bijvári, ott van egy szikha a hely, ahol gópik nagyon sírtak, nagy extázisba. There is a place where the gopis were crying. Ahol már Krishnától elkezdtek elbúcsúzni, hogy elmegy. És nagyon sokáig mentek együtt. So they were following Krishna for a long way. És egyik pillanattól vannak ezek a helyek? Nem, aha. Bijvári, vagy Siha, Parasza, ezek a... Ez igen, az a Mathura úton van. On the way to Mathura. These places are on the way to Szóval ez a hely, ez a Parasza, az a hely, ahol Krishna megállt a szekérrel. So this is this Parasza. Meg is Vrindavan ment velük Mathurába. Krishna stopped with the chariot. És the whole Vrindavan was people of Vrindavan were following him. És próbálta megnyugtatni gópikat. And he tried to pacify the gopis. Mondta, holnap visszajövök. And he said, I come back tomorrow. Szóval, hogyha nektek Krishna egyszer mondja, hogy visszajövök holnap, so if Krishna tells you, I come back mañana, akkor lehet mondani, hogy ismerem én ezeket a then you holnapokat. can say, I know this mañana. Szóval úgy mondta, holnap, de legfeljebb holnap után. So he said, tomorrow or at most day after tomorrow. Szóval ez a hely. So this is the place. Lehet, Bijvári. Nagyon hasonló. Nem baj, megyünk tovább. Doesn't matter. Udavapjári. Következő. Igen, Kyári. De megyünk tovább. Purnamasi Kund. Purnamasi Kund. Ugye a Purnamasi Devi ő a Narada Muninak a tanítványa, Purnamasi Devi is a disciple of Narada Muni. És Sandipani Muninak az anyukája. And the mother to Sandipani Muni. És a Sandipani Muni Krishnának a guruja. Sandipani Muni is the guru of Krishna. És a Sandipani Muninak a fia And the son of Sandipani Muni is Madhumangal. Madhumangal. Szóval Madhumangal Purnamasi Devinek az unokája. So Madhumangal is the grandson of Purnamasi Devi. Purnamasi, őt nagyon tiszteli mindenkit Vrindavanban. Purnamasi is very highly regarded in Vrindavan. Ő a brahmana, egyetlen egy brahmana Vrindavanban, asztrológus, astrologer, piros száriba van mindig. and she always wears red sari. És ő szervezi mindig Krishnának a kefteléseit. And she is arranging Krishna's pastimes. Negyed óránk van, We have a quarter of an hour left. sok minden még, And lots and lots to talk. Nem baj, Doesn't matter. csak gondolkodom, hogy mesélek Purnamasiról egy kicsit I még, tell jó? you about Purnamasi. Ez egy kicsit, az is hosszabb lesz. Ez egyik alkalommal, On one occasion, amikor Srimati Radharani mindig jut Nandagramba főzni Krishnának. Srimati Radharani kept coming to Nandagram to cook for Krishna Minden reggel. every morning. Ezért Yashoda mama mindig, nem tudom, 1000 tehenet adományoztak Jatilának minden nap. So, yeah. Hogy elengedjenek főzni. Yeah, Mother Yashoda donated 1000 cows every day to their family, to Jatila, to release Radharani to cook for Krishna.
Ilyen sokat mesélek? Mihez képest? Mint a fordított. De csak viccelek. Na, ott is a pénz beszél. Azért Hát semmi személyes, csak biznisz. És amikor minden reggel főzött, So when she Srimati came Radharani. every morning to cook for Krishna, és Yashoda mama látta, and Mother Yashoda saw her, akkor a szívem mindig megulvadt. Milyen csodálatos ez a kis Rádha. every day when Mother Yashoda looked at her, just her heart melted. How wonderful this girl is. Ő lenne az ideális felesége a kisfiúmnak. She would make a perfect wife for my son. És minden nap így álmodott ezzel. And every day she was daydreaming about this. De egyik nap már annyira beleélte magát, But one day she was so deeply immersed in this meditation hogy akkor megfogta a kezét, magához hozta, és a ölébe ültette Radharánit, that she took Radharani by the hand and she put her on her lap. és akkor fogta a kurkumát, és megkent a tenyereit. She took some kurkuma to paint her palm. A Vrindávánban ez a szokás, hogyha eljegyezző valaki a mennyit, akkor kurkumával megkennek a kezét. That's the custom in Vrindavan, that the daughter-in-law to be is put some kurkuma on the palm. És akkor már mindenki tudja, hogy akkor el van jegyezve, majd Then everyone knows that she is férjhez engaged, menni fog. so we'll get married soon. És akkor elengedte Srimati Radharánit. And she released Srimati Radharani. De most nem a Pili Pukor sztori, nem That's arra not that meg story, gondolsz, that's a nem. different story. Egy másik sztori. This is another story. De próbálta lemosni a kezét Srimati But Radharányi, she az benne tried volt. to wash it off, De megmaradt sárga tenyere. but it's just her Szégyellősen palm stayed hazajött. yellow, and she came back in a shy way. És a Kirtida anya, az anyukája, látta, hogy mi van ott neked, And Kirtida saw what have you got there? és akkor megfogta, és akkor kifordított és tenyért, és látta, hogy sárga. Looked at her palm and she saw it was yellow. Jaj, de jó, jaj, de jó! Ah, very good. Very Férhez good. megy a lányunk! My daughter will be married. Hú! Vrisabánu, gyere gyorsan! Rishabhanu, come. Nézd, lányunk férhez fog Our menni! daughter El van will be jegyezve! married. Will get married. Hát ez nagy ünnepség lesz, Wonderful. nagy boldogság Let's a make a big családunknak. Very big happiness. Igen, akkor a Yashoda és a Nanda, mindig gondoltunk, hogy legyünk rokoni, családi Yeah, we kapcsolatban. always thought Olyan that we boldogok we lettek. should be related by marriage. És akkor mondták, hát akkor a elfogadás jelképben küldjük sok ajándékot nekik. So, as a token of acceptance, we should send some nice presents. Then. És Vrishabhanu Maharaj és a Kirtida Devi, ők nagyon gazdagok. So, Vrishabhanu Maharaj and Kirtidana are very, very rich. És akkor jöttek a szolgák, nagy arany tálcákat fogták, tele ékszerrel. So they just called their servants and they took golden plates and they just piled jewels on them És elküldték ide Nandagramba. and they sent them here. To Képzeljétek el, hogyha ezeket az ékszereket elvittek volna Budapestre, Nandagram. Just think if these jewels had been taken to Budapest és az éjszaka kikapcsoltak volna az összes világítást, and all the city lights were turned off during the night. akkor lehet, hogy onnan egész Magyarországot bevilágította volna. These Annyi jewels ékszer volt. may have lit up the whole Hungary at the night, during the night, because so many. És akkor érkeznek, hozták ékszereket, So they were bringing the jewels, és akkor Yashoda mama nagyon megörült, Nanda Maharaj, de jó, and they just the Mama Maharajanda were. végre ez a régi álmom, amit mindig akartam most megvalósul. My dream will come true now. És akkor beszéltek Nanda Maharaj, hogy nekünk is kell küldeni egy ajándékot nekik. So she spoke with Nanda Maharaj. We also have to send Igen. some presents.
Yes, yes. De hát mi nem vagyunk olyan gazdagok. We're not so rich. Nekünk csak 900 000 tehenünk We van. only have 900,000 cows. És csak a smarat, meg mindenféle drága kövekből oszlopok vannak a And we have a istállóban. few Nagyon emerald szegények pillars, vagyunk. yes. És aranypaták, meg a szarvaék teheneknek. Yeah, okay, the cows have gilded És aranyból feet and, fejünk a tejet. horns. Semmi pénz. Okay, our milking Válság. pots are made of gold, but so what? És akkor megbeszéltek, hogy elmegyünk a szomszédokhoz, és kérjünk mi is valami kincseket. So, okay, we'll visit the neighbors and we'll ask them to give us some. És akkor ott hagyták otthon a Treasures. nagy tálcákat, és elmentek They just keresni. left the big plates at home and they went to see the neighbors. De úgy tehénpásztorokat mentek tőlük kérni. So they went to the herdsmen to ask for some, Aki szintén szegények. who are also poor. Abban az időben Krishna jött haza. And Krishna was coming home at that time. Ó, milyen jó dolgok vannak otthon. Oh, what nice things are there here. Szeretnék apukámnak segíteni. I'd like to help my father több. my daddy, to make it more. Gyorsan fogta, kiszaladt az udvarra, So he Az just took the ékszereket, jewels and és szétdobálta mindenhol. went to the yard and just threw them around. Visszajöttek a Yashoda mama és a Nanda Mother Maharaj. Yashoda and Nanda Maharaj came Hát back. sokat nem tudtak összegyűjteni a They couldn't tehénpásztoroktól. collect very much. Bejöttek haza, és akkor látnak, még az is eltűnt már. And they saw that even what they had was just disappeared. Kána, gyere csak egy kicsit. Nem láttál itt ilyen tálcák ékszerekkel? Please come here. Haven't you seen any jewels? on Jó, this place? ezeket a szépeket? Oh, yes, these three. Ah, nice ones. azokat. Yes, yes. Hát elvettettem I földbe. sowed them. Hogy? How? Hát mit az apuka, ő is Just szokott like vetni, Daddy does aratni, with the és grains. utána kinő, mindig and then nagy there will be aratás more of lesz. Én is There will be harvest. tanultam apukámtól. I learned from my daddy. Na jó, kisfiú játszik, nem Okay, baj. oh, this boy is just Tudod, playing. kisfiút, apuka, amikor ülteti, hogy magot ülteti, nem But ékszert. daddy is sowing Tehát seeds, abból nem not lesz, abból jewels. az nem fog Jewels will not kinőni. germinate. De legalább emlékszel, hol But do you remember where vetettél? you throw them? A mezőgazdasági dolgokat indítottál el? Where Kertészkedést? started your agricultural business? Igen, igen. Yes, yes. Gyertek, megmutatom. I show you. Kimentek, és mondta, itt. És akkor nagy mező. I showed them on the field. És akkor mind körbenéztek, és akkor látnak, hogy elkezdnek kinőni a növények. And they saw some plants coming out from the ground. Kis növény, nagy fa lett belőle, Became a big tree. és akkor, amikor már érett lett a fa, akkor tele lett ékszerekkel. And they just gave jewels. Nagyon boldog volt a Yashoda mama és Nanda Maharaj, gyorsan levették a Parents were ratást, very happy. They harvested the jewels. és akkor tudtak vinni And then they could bring Vrishabhanu some királynak és presents Kirtida to Devinek. King Vrishabhanu and Kirtida Devi. Akkor ott meg is beszéltek, jó, ott beszéltek, hogy nagyon jó, akkor most már csak apróság maradt, Well, now, okay, only a tiny little trifle thing is meg left. kell beszéljünk az esküvő napját. We have to agree on the date of the wedding. De jó, és mindenki egyetértett, hogy Everyone agreed. szerintem ez a tökéletesség, mindenki boldog lesz, mert ez a két család rokonok lesznek, és Krishna és Radha összeházasodnak, fantasztikus. That will be a wonderful thing. These two families will be joined by the marriage of Krishna and Radha. Wonderful. Akkor menjünk, kell asztrológus, hogy We need an legkedvező, astrologer. ilyen csodálatos házasságnak a legkedvezőbb asztrológiai napot kell Such kiválasztani. a wonderful marriage has to be made on a very auspicious day. És akkor ki az asztrológus? Who is the astrologer? Purnamasi. Purnamasi is the astrologer. És akkor elmentek hozzá, boldogok, ó, kedves Very happy. Purnamasi Devi, ajánlott tisztelet, mert ő a guru, So ő a Purnamasi Devi is brahmana, guru, asztrológus. brahmana, so she is very respected. És akkor látja, jöttek Yashoda, Nanda, Kirtida, Vrishabhanu, boldogok, They all ragyognak. came out so happy.
A boldogságnak nincsenek határai. Unlimited happiness. És mondja, képzeld el, Purnamasi Devi, a mi gyerekeink összeházasodnak. The Purnamasi Devi, our children will get married. Purnamasi így mosolyon néz, She says, ajjaj. Mert a Vrindávánban nem a Svakya Rasa uralkodik, hanem Parakya Rasa. in Vrindavan it's not the Svakya Rasa, but the Parakya Rasa. A which is Svakya soothing. Rasa az, mikor Krishna házas. Svakya Rasa is when Krishna is married. A Parakya, ez sokkal magasabb íz, amikor Parakya Rasa is a szerető much kapcsolat, de higher nem taste. házasodnak. Is a unwedded relationship. És kézben mosolyog, de belegondolkozik, veszélyben van a Vrindávani Parakya Rasa. Although she's smiling, but inside she's worried that this Parakya Rasa is being in danger. Meg kell menteni, We have to save this Parakya Rasa. mert itt ez a hangulat nem lehet megváltoztatni. Here that's the mood for Vrindavan. You cannot change that. És akkor mondta, jó, akkor nézzünk a csillagokat. Okay, let's see the stars. Fogta a számítógépet. She took her laptop. Mikor születtek? When were they born? Hogy hívnak? What's their Város? name? Anya? Apa? Mother? Father? Igen, óra, hánykor? We És need mondja, ajjajjajjajjajjajjaj. Mondta a Purnamasi. Purnamasi said, oh gosh. Oh my gosh! Oh my God. Következő 20 évben In the next 20 years, a csillagok állása nagyon kedvezőtlen. so the stars are very, very inauspicious for the next 20 years. Hogyha most összeházasodnak, If they get married now, akkor nagyon-nagyon-nagyon rossz házasság lesz, rossz kapcsolat it will be lesz. a very, very bad Az marriage. egész very Vrindában bad relationship, boldogtalan lesz. and they will always be unhappy. Igazat mondta. She said truth. She said the Igazat truth. mondta. Ezért várjunk egy kicsit. Let us wait a little. Jó, akkor 20 év múlva újra nézzünk. So let's check it in 20 years' time. Így a Purnamasi Devi megőrizte a Parakya Rasat. So Purnamasi Vrindavanban. Devi helped keep the Parakya Rasa. Time is up. Sarira Vidajam. Gondolkodunk. Krishna életet akartak még elmondani. Igen. Akkor inkább ezt. Itteni, Vrindavanban. Jó, Hare Krishna. Igen, ez is nagyon csodálatos. A wonderful thing. Itt van a palutája, hol lakik Krishna, This is the palace where Krishna lives. és reggel In the morning, úgy kezdődik, the day starts with hogy Jasoda mama már egy sűrített tejjel Mother Yashoda has already prepared some lép be kheer, Krishnának a hálószobájába. and she takes the kheer to the bedroom of Krishna. Persze ez már minden azután történik, But this is after hogy már a barátok már az ablakon kiabálnak, hé, Kana, gyere, hasra süt a nap! when the friends are already calling him through the Az window. ablakon, igen. Come, it's Kana, it's kelj late, the fel. sun is up. A hasadra süt a nap. There is a saying in Hungarian, the sun is shining your tummy. But I don't think that expression exists in English. Így What ez would Guru you Maharaj say? így What mondja. would you say? Guru Maharaj ezt használja. Vagy a magyar Vinugita fordításba. És akkor valamikor be is másznak a gópák, és bemásznak az ágyába Krishnával. Sometimes the gopas climb up through the window and go into the bed of Krishna. De valamikor csak ő egyedül van, és belép Jasoda mama, Sometimes he's on his own and Mother Yashoda enters. és mikor belép, és amikor meglátja, hogy milyen szép ez a kép, mikor Krishna fekszik egy gyönyörű elefántcsontból faragott ágyon, When Mother Yashoda sees that Krishna is so beautiful and lying on a ivory bed, hogy a Krishnának ez a fekete haj, az rakta, az ilyen pirosos árnyalatú. but Krishna's
Krishna's hair, Pirosos. black hair, Damodar has a Ashtakában. reddish Ott shade. van. Damodar Ashtakában van írva pirosos. Sandipani Muni, akinek a szívbe megnyilvánult a Damodar Ashtaka. So Sandipani Muni's heart, Valahol, they manifested the Igen. Damodar Ashtaka. persze valahol olvasunk olyan a haj, mint a varjúnak a tollai, az is nagyon szép. Sometimes we read that Krishna's hair has the color of the crow's feathers. És akkor, mikor meglátja, hogy milyen szépen a haj, az így össze-vissza van azon az ágyon, és ez a kép, az olyan gyönyörű, hogy az anya Jasodának a szeretetet azonnal cunamit csinál. So but this image of Krishna lying on this bed so beautiful that Yashoda Mama has a love tsunami in És her a heart, szív teljesen megolvad. melts her heart. És mikor látja a gyönyörű, ez a finom arcát, mikor ott alszik, akkor nagyon-nagyon különlegesen szép. And Krishna, when he's asleep, is exquisitely beautiful. És akkor odaül mellé az ágyra, Then she sits beside him, egy kézzel oda támaszkodja, és akkor nézi a Krisnának az arcát, leans on one hand and looks at his face. és akkor mondja, fiacskám, My kedves, son, édes kisfiúm, my sweet little boy, kelj fel, get up. apukád már felkelt, Daddy has already got up. és tudod, hogy a tehenek, ameddig nem látnak téged, nem adnak tejet? And you know, the cows, until they don't give any milk before they see Már you. nagyon várnak rád, So they are waiting for you. és akkor erre az édes szavakra kezd ébredni Krishna. So these sweet words slowly wake up Krishna. És akkor kis kezecskét összeszórítja, And nyújtozgatni kezd az starts ágyba, stretching, és ez a látvány, ez teljesen megolvasztja a Jasoda mamának a szívét. and Mother Yashoda's heart melts seeing this beauty. És akkor felül az ágyon, Then he sits up. Jasoda mama rögtön nyújtja neki sűrített tejet. Mother Yashoda is immediately giving him the kheer. Ki tudja, miért sűrített tej? Who knows why this milk is made into kheer? Hogy sok energiát kapjon Krishna. So that Krishna gets a lot of energy. És akkor a szeme az piros, His eyes are red mert egy pár perccel hazatért. because he had just come home a few minutes ago. És akkor kicsit a tejből iszik, a sűrített tejből, So he drinks a little bit of the kheer és akkor elmegy rögtön Gosalába. and then Nem goes fürdik semmi, immediately csak to Gosalába Gosha. megy. Doesn't take baths, just goes to the És mikor meglátok a tehenek, akkor ilyen mú, 900 000 tehén. Szó, egyszerre. 900,000 cows are mooing. És Krishna jön és mondja mindenkinek a nevét, Krishna says Megsimogatja. each cow's name. valakinek az órát így. blablabla. Rub their noses, caresses them. És a jogamája rögtön olyan elrendezést teszi, And Yogamaya makes an arrangement immediately összes 900 000 tehén azt látja, hogy Krishna az én nevemet mond, that all the 900,000 cows hear their own name. és csak előttem van, és csak rám néz, és csak engem And simogat. that Krishna is only look at me and patting me only. És akkor indul a tej. And then milk production is starting. Jön vissza, So Krishna comes back, akkor kezdődik a fürdés. then he takes bath. Valamikor Jasoda mama személyesen fürdeti, valamikor Sometimes Mother Yashoda megkéri bathes him gopikat, personally, idős gopikat. or an old elderly gopi is doing it. Akkor ugye a tegnapi ruha, mikor leveszimnek a Krishnáról, And when Krishna takes off the yesterday's clothes, akkor nagyon fontos, hogy földre kell dobni. it is important that he should throw it on the ground. Mert már emlékeztek, beszéltünk Krishnának testnek az illata csatus száma, So because we've touched on this, that Krishna has a perfume, bodily perfume. miből van az illata? What is it? What is the perfume? Az illata Krishna testének. Pésma, kámfor, szantál, aguru.
Igen. So okay, I can Hogyha say ez two of valaki these, összekeveri, camphor akkor ez Krishna illata and, lesz. És a ruha át van itatva az egész illatával. and this perfume permeates the whole of clothes. És nagyon fontos földre dobni, It is important to throw it on the ground mert a Bhumi Devi magába szívja az illatot, because Bhumi Devi will inhale the perfume, és minden Vrindáván szent helyen mindenhol kiosztja a szeretet, az illat, Krishna testnek, illatának egy részét. so and Bhumi Devi will distribute among the holy places in Vrindavan part of the perfume of Krishna's body. Fűnek, The virágoknak, grass, the flowers, gyümölcsöknek, vizeknek. musk, pejzsmaz, musk. Musk, Yeah, igen, I remember, musk, musk. musk. Yes. Nem az Elon Musk, No. egy másik Nem Musk. van. És ezért olyan minden nagyon csodálatosan illatos Vrindávánban. That is why everything is so good, has such a good perfume in Vrindavan. Megálljunk? Hát, igen. Elég szó, Megállj. hogyha Megáljunk, majd jövőre folytatjuk. jövőre. Next year, we'll carry on Igen, next mert year. ez még nem 5 perc lenne. Ez az első parikrama, amit szerveztünk jövőre, lehet, hogy át fogjuk tenni, hogy lehet, hogy lenne délután is, mert olyan sok mindent lehetne mesélni, és a társaság az meg úgy, csak tényleg úgy sűrű a nap. Most ebéd Jó, persze. Én nekem is kell menni Budapestre, mert következőt ott kell mesélni. Nézd vissza. He traveled from Budapest just for these 2 hours. Only Igen. He's Go going back, back immediately. and tomorrow come back again because of you. That's just me. Bhaktipāda Gosvāmī Maharaj ki Jai! Jai Shri Radha Shama Sundar ki Jai! Jai, Shri Nandagram ki Jai! Jai, Srila Prabhupada ki Jai, Jai! Gaura Bhakta Vrinda ki Jai! Jai. Okay, next year continue. Hare Krishna. Thank you, Sarah.